Sziasztok, szép estét kívánok mindenkinek. Hát a Hohem nevezetű stabilizátor nagyon jó, de valahogy nem az iPhone-nak az újfajta stabilizátoros dolgához való. Tehát tulajdonképpen ez a fajta stabilizátor, ez a Hohem, hát inkább közép felső kategóriás telefonokhoz való. Egyébként eladó gyerekek 35 000 forintért, sőt, itt a doboza, és hát a saját táskája. De megpróbálom ki szívzározni, hogyha sikerül, ugye? Bocsi, hogy kicsit így bénázok. Na, tehát papírjai ott vannak. Van egy eredeti töltőkábel. Elméletileg 11 órát tud, gyakorlatilag is tudja 11 órát. És van hozzá egy tripod is. Úgyhogy gyerekek, erről van szó, úgyhogy akinek kell, így szakli-pakli, annak 35 000 forintért eladom. Durván, egy 3 órát használtam összvisz. Ez 1 év alatt, tehát ezt úgy kaptam, gyerekek, de hát akkor, amikor kaptam ezt a stabilizátort, akkor még nem gondoltam, hogy hát azt hitte az illető, hogy androidos telefonom van, és hát azért. De viszont megkérdeztem tőle, megmondtam, hogy nincs szükségem rá, neki sincs szüksége rá, mert iPhone-ja van, és egy komolyabb, így eladó. Jó? Úgyhogy akit érdekel, leírás, vagyis hát leírásban is, meg a csatornámon is rajta vannak az elérhetőségek, jó? Úgyhogy akkor az erő legyen veletek, sziasztok!